Úgy jöttik dabál. Megoldja. Az előzőt is félórán keresztül zabálta. Tegnap áttöröltem. Szabadítsák már ki. Azt a halak mennek rá erre a nagy teknőkre, nem? Hát most a farkáttal halnak, azzal nem sokat tud majd csinálni. Ezt így nem húzza be a szájába. De legelsőnek úgy csináltam. Előzővel is Ne félórán. kapja a nyakát. De különben felveszi a hangot is csak szól. Nem baj, hadd vegyed. Legalább YouTube-on hallják, hogy hogy csúkolunk a halnak, vagy a teknőknek. Hal. Eddig 3-0 teknők. És miért Gyerekek, fogadásokat lehet kötni, nálam kell letenni a téteket, jó? nyílt ki az Helyre befutóra, pikkelje. Hal. hát akkor te vesztes voltál már. Hallatlan. Hallhatatlan. Halhatatlan az a állat. Nem sokáig. Tegyetek egy ilyesnek tüzözők ezekhez a halak közé. Semmit nem csinálnak, ők nem eszik meg. Egy tüzözők. Megint nem hozott ideje lenne itten. Hülye barom, a farkát fogta meg. Na. Majd elengedik. Engedd már el. Milyen rohadt gyors tud lenni a béka is, mi? Úszna halad, nem tud, mert nincsen farkúsó és nem halad. Harad le neki, azt akkor tök jó lesz, nem fog mozdulni legközelebb. Előzőnek a fejére mentem. Lekapta a fejét a Nem pikkelbe. van kettőt megövetni. A kicsi. Kiki elmegy, Hova félott bele? Ha nagy, az nem annyira szó. Letépte a farkát. Az a már nem lesz gondja, mert el volt olyan. Hozzá? Hogy előtte. Örök már rébb azt a Lesz a másikat. bajszére sorti. 3 halat tudod, hogy hívják reggeli, ebéd, vacsora. Hát a kettő van. Akkor a 10 óra így van. A nagyot nem szeretem. Eddig nagyon egy oldalú a halnak a sorsa. Hát ez halálig. És még mindig el tudod úszni. Ússzál már. Nem áll. Ússzál. De a barom mire a hátán kapja el? Jelölt a szeme, persze, az nem finom. Igen. Jó. Na a kezét, milyen Hoppá, fáj. Azért, mert piszkál, lenyomta a fejét. Ott volt a fáj. Hagyjál már enni. Meg. Simán. Ebből még probléma lesz. Az biztos. Maradni fog. Neked nem bántunk. Abúz. Na, Ba meg. Abúz meg. Úszna, az csak nem nagyon megy neki. Nem tudsz úszni, az. Márkó mutatnak, hogy kell. Nincs mit. Ja? az már meghalt. Ez volt az, amelyiknek szerintem megszorítottam a fejét. Jó, kifogtuk. Ja, amilyen. Jó kifogtam. A barom ott kapja, mert nem tudja harabdálni. Ott a hús rajta. Itt bemenekült a izé mögé, cirkó mögé. Nem sokáig. Csak nem tud lemaradni. Hagyd a francba. Már él még. De azért direkt. Még. Téged is szoktak etetni, nem? Nem. Nem tudják. Igen. Baltak szokja. Igaz? Ösztönzésképpen dobjuk már be néhány piranyát. Zsír. Jó sikerült. Mi az a piránya? Húsevő van. Na, induljunk el. Tegyünk bele a pirányát, hogy egyéb meg a halakat. Te vagy a valami. Nem baj, de legalább... Van, te nem jössz, mi? Te nem jössz akkor velünk, most nem kísérni. Nem, egyelőre nem. Várom a visszajelzést hazulról, mert hazamegyek enni. Nem, Uram, most de nem közel. Na. De még nem költöztünk. Nem. Igen.
De jössz majd végig, nem? De lesz azt fogsz csinálni. Persze, persze. Hát én most nem fogok megszűnni DCF-ről, azért nem megyek. De ezért elállnak. Igen. Nem lesz. Mert Na, átcsináltuk át, jön. igen, már megint megszoktam. De hát, Legyen megint a fejét, mekkora ítélet. Vika. Igen. Ez a hal, ez nagyon fogy. Én még azt is törölni a fáját. Ez az udvarias teknős, új teknős. Nem, mert ez szavékában.